Szia, Dani! Sziasztok! Megvárjuk, még följönnek a trollok. Szia, Lakatos Ignácom! Nem lesz hosszú live, csak hátra beugrik egy 50 troll gyorsba. Vége az Ovinak. Jó neked, hogy még Ovis vagy. Hatan vagyunk, 5-en vagyunk, 4-en vagyunk. Na mindegy, úgyse szántam ezt hosszú live-nak. Semmiről, csak gyorsan bejelentkeztem, mert azzal, hogy mindig csak sötétbe jelentkezek, aztán, hogy én parkokba alszok, meg ilyen helyeken. Na, itt van az egyik. Lelent az egybe bejelentkezett. Már egy lelencünk van, akit nem engedtek ma órába. Szia, Armando! Rémlik valami, igen, szevasz, Pet. Na, megfordítom a kamerát, aztán megmutatom a pucit, ahol élek. Aztán be is fejezem, csak hogy lássátok. Ja. Mutatom a putrit. Remélem látszik. Remélem látszik a putri. Az lopott fa. Mi más lenne, ha nem lopott fa. Itt van a putri, ahol élek. Még egyszer mutatom az elejét. Aztán itt lehet látni oldalról a putrit, ahol élek. Aztán mutatom a többi részét a putrinak, ahol élek. Tehát igazából, aki putrizik, annak mutatom, hogy ebbe a putriba élek most. Ilyen putriba élek most. Úgyhogy ennyi a dolog lényege. Úgyhogy ez a putri,
ahol most élek. Gyere ki onnan, gyorsan, nyomás kifele, nyomás kifele. Úgyhogy, hát ez a putri, ahol most élek. Ennyi a lényege. Így néz ki. Úgyhogy hogy mibe vagyok azzal? Azt meg hadd tudjam már, hogy mibe vagyok. Miért szerinted mindenki milliómosnak, meg milliárdosnak született? Vagy hogy gondoltad te eztet? Mi? Te neked is anyád nem lenne, meg apád nem lenne, nem tudnál mit tenni, fiam. Maradjunk már ennyibe. De te is már jó csávó vagy, amibe vagy. Igen, engem ebbe tettek, én ebbe vagyok. És ezt kell szeressem, ezt kell elfogadnom, sajnos. Ezt kell elfogadnom, ez ellen kell tennem. Úgyhogy egyébként meg megmondom a frankót, hogy pont kibaszottul nem érdekel. Sziasztok, csókolom mindenkinek a szívét, aki itt van, üdvözöllek titeket. Pont nem érdekel egyébként, hogy mi a faszom keserved van, mert se a barátom nem vagy, meg nem is lehetsz, se semmim, úgyhogy nem a putri a lényeg, most már nem a putri a lényeg, eddig putri volt, meg eddig parkba laktam, most már nem putri, érdekes módon, eddig putri volt, oda így anyagi dolgok, úgy anyagi dolgok, most már ott tartunk, hogy téged már nem a putri érdekel, hanem hogy mennyi pénz van a zsebembe, ugye? Hát mondjad, hogy kell kölcsön, azt adok neked kölcsön. Valamilyen fedezetre nyilván, mert csak úgy nem fogsz kapni. De mondjad, hogy kell kölcsön, és akkor adok neked szívesen kölcsön. Ja, hogy majd repülök innen is. Jó van, hát ez az én dolgom, szerintem nem a tiéd. Nem hiszem, hogy én innen bármikor nekem innen repülnöm kellene. Több okból sem, úgyhogy maradjunk ennyibe. Ja, ez egy puci, jó van. Akkor te meg szerintem csak meg csinálj egy új profil, tekenyős, utolsó senkiházi. Szevasz, Tibikém! Én nem is bizonyítottam, csak az, hogy ne az legyen, hogy parkba ülök, mert ugye a fák látszanak fölöttem folyamatosan, nem parkba ülök, egy itthoni kerti pad egyébként, amin ülök, úgyhogy ennyi. A viselkedésem. Most fradista. Az én bűnöm a viselkedésemmel annyi volt, hogy tisztába létek a történettel. Azon az ominózus éjszakán, amikor engem elvittek, tavaly szeptember 15-én, akkor a következő dolog történt. Arra lettem figyelmes otthon, hogy ezzel tisztában legyetek, arra lettem figyelmes otthon, hogy rendőrségi szirénafények villognak befele a lakásba. Tehát ez a piros meg kék fény. Kimentem a kapuba, és mivel ugye ott be volt nádozva a kerítés, nem láttam kifele, átnéztem a kerítés fölött, hogy ugyan mi az a villogás, és hát, mint utólag kiderült, 2 személyt igazoltattak, akiket én nem láttam a sötétbe, mert ugye sötét volt, éjszaka volt, akiket én nem láttam a sötétbe, 2 személyt igazoltattak, mint utólag kiderült, részegen jöttek haza valamilyen szórakozó helyről, és személyigazolvány sem volt náluk. Na most én kiszóltam a rendőröknek, hogy engem keresnek-e, mert ugye ott álltak a házam előtt 2 autóval, és
Mondták, hogy nem semmi probléma. Na most én elindultam befelé, ki sem mentem a kapun. Elindultam befelé, majd a sötétből ilyen kiabálás hallatszott, hogy mi van te faszopó, mi a kurva anyádat magyarázol kifele, bemegyünk, szétbasszuk az egész családodat, szétbaszunk téged is, te kurva gyereki. Na hát engem meg ahogy ismertek, vagy ahogy ismertetek, amilyen vérmérsékletű vagyok, vagy voltam, hát nem kellett, hogy kétszer elmondják, főleg, hogy a családomról van szó, ugye otthon volt a gyerek, akkor még a Janka, anyósom, ex-anyósom, Lacika, meg még nem tudom ki lehetett otthon. Bementem, fogtam 2 giroszos kést, és kimentem a kapum. És mondtam a 2 gyereknek, hogy na hajrá, akkor hadd szóljon, gyertek, aztán vágjatok le. Hát a 2 gyereket arrébb sétáltatta a rendőr, és úgy gondolták, hogy itt én vagyok a jobb bűnbak, hogy jobb szót ne találjak rá, meg nem is találok, mert ugye nem bűnös keresnek itt általában Magyarországon, hanem bűnbakot, sajnos. És hát felén fordulva a fegyverével elkezdett kiabálni, hogy a hatóság nevében tegyem le a fegyvereket, ugye a 2 giroszos kést. Most, hogy idegbeteg voltam, hát többszöri felszólításra nem tettem le, bár le van írva a rendőri jelentésben, hogy se nem bögtem, se nem szúrtam, se nem mozdultam feléjük. Ezt rendőrök írták le, saját tanúvallomásukba, egész pontosan 3 darab. De mivel ugye idegbajos voltam, és csak mondtam a magamét, hogy hát mindegy, válogatott szép szavakat mondtam nekik is, ez igaz, de vitán kívül nem történt semmi más. Majd amikor ledobtam a kardot, vagy hát kardnak írták, giroszos kés, hát egyik 53 centi volt, másik 54. Nem is irányukba dobtam le, hanem magam mellé. Akkor ők már hívtak erősítést, hogy én bolond vagyok, és hát hogy jöjjön erősítés, mert hogy mit tudom én micsoda. Félnek, vagy nem tudom. És miután ledobtam a 2 kést, elindultam felők, hogy akkor most mi van. Nem talán azokat kéne elvinni, akik le akarják vágni a családomat, vagy nem azokat kéne elővenni, hanem aki meg akarja védeni a családját, az a normális dolog, az a normális eljárás. És hát ezzel még mindig nem foglalkozván, még mindig megkérdeztem, hogy talán nem tudom, a 112-t kellene, hogy hívjam úgy, hogy itt van 2 rendőrautó, vagy nem tudom, mit kéne csinálnom. Na hát erre föl csőre húzta az egyik rendőr a fegyverét, és a fejemhez tartotta ilyen 20-30 cm távolságról. Állítólag a bíróságon azt mondta, hogy csak azért nem lőtt, mert hogy a háttérben ott volt a gyerek, meg a Janka, meg mit tudom én. Igazából nem is értem, odaért az erősítés, földre tepertek, azt elvittek. Tehát, hogyha én bűnt követtem el azért, mert meg akartam védeni a saját családomat, jó, hozzáteszem, annyit bevallok, hogy azért mondtam magamét a rendőröknek is elég szépen, tehát elmondtam mindenféle szép dolgokat róluk, meg a véleményemet róluk, de ehhez képest én lettem a bűnbak, ezért kerültem előzetesbe. Tehát ez a valódi történet, semmiféle támadás nem volt, semmiféle ez nem volt, semmiféle az nem volt. Hát azt köpje szembe saját magát, meg a barátját, aki a saját családját nem megy ki megvédeni, miután bekiabálnak az udvarába, hogy fölakasztom, meg kinyírom, meg szétvagdosom az egész családodat. Ehhez képest azt mondták a rendőrök a bíróságon, hogy ez egy mintaigazoltatás volt. Hát nem tudom, ha ez a mintaigazoltatás, akkor mi az, ami nem mintaigazoltatás, hanem mondjuk egy rossz, vagy rosszul elsült igazoltatás, fogalmam sincs, ezt ők biztos tudják. Aztán ennyi a sztori, se több, se kevesebb. Ezért kerültem előzetesbe, mert én kimertem menni 2 giroszos késsel az utcára, és ugye mertem kiabálni a gyerekek után, vagy mit tudom én, ilyen 20-30 éves emberkék után, hogy hát akkor gyertek, aztán csináljátok meg a családomat.
Ugye kérdés még mindig az ügyben, hogy ha nem megyek ki, mert így, hogy kimentem, így én lettem a bűnbak, de ha nem megyek ki, és elmennek a rendőrök, ezek mondjuk részegen visszajönnek, és valójában beugrálnak, és akármit csinálnak, akkor lehet, hogy nem a bíróság előtt álltam volna éppen, hanem mondjuk valamelyik sírnak a szélén, mert mondjuk mi van, hogyha leszurkálnak valakit, úgyhogy ugye 5 lakás van, lehet, hogy nem egy lakásba tartózkodtunk volna, pont egybe betalálnak, aztán ők, mert éppen menőségből tényleg valakit, vagy összevernek valakit, vagy akármicsoda. Hát mindegy, ebből én jöttem ki szarul, ez így van, ez tény, úgyhogy nincs ezen mit szépíteni. Úgyhogy ennyi a történet. Most nem tudom, hogy miért Benke Tibivel mi a baj. Az igazi Benke Tibi majdnem elsírta magát Apsziöntől. Te nem vetted le a szitut, hogy a sünök utaztak rád? Nem vettem le a szitut, bár le kellett volna vennem. Ebben is buta voltam, ugyanis a lakásvéget szerintem, a lakásvéget, mert ugye még kint voltam, addig nem tudták elvenni, mert most is folyik az ügy csoportosan elkövetett, különösen nagy értékre elkövetett csalás ügyében. Nem zárult még le az ügy, sőt, akárhogy lezárul, vagy nem zárul le, ha jól zárul le, hanem még följebb fog menni a 2 ügyvédem, aki ezzel foglalkozik, a kúriához is, és a kell az Emberjogi Bizottsághoz is. Úgyhogy nincs még vége ezzel teljesen ennek a lakásos sztorinak. Addig, míg bent voltam, sajnos ki tudták költöztetni Jankáékat, aztán most így vagyunk. Ennyi a sztori lényege, hogy mindenki tisztában legyen vele. Aztán lehet ezen csámcsogni, lehet ennek örülni, meg lehet ezen szomorkodni, kinek ki milyen együttérző, vagy ki milyen, ez engem nem kell sajnálni, nem kértem senkit, nem azért meséltem el, úgyhogy csak azért, hogy tisztában legyek a sztorival. Rugós Beke most közvetít, aki kíváncsi rá, nem csak a lakás, hanem az élő adásba szidalmaztad meg, gyaláztad őket, csak az okot keresték. A lakás dolog, meg egy izraelita dolog. Hát ezzel tökéletesen egyetértünk, fradista. Pontosan így, ahogy mondod. Tehát az utolsó mondatod azzal maximálisan egyetértek. Hát meg így van. Ezt így, ahogy mondod, így van. Tehát ezt nem is vitatom, ebben teljes mértékben igazad van. Szidalmaztam őket, igen, több okból is, ugyanis már mikor mindenféleképpen ki akarnak találni téged, és ugye emlékeztek, volt egy live-om, ahol egy picike kis motorral elmentem egy bizonyos címre, hogy én oda merek-e menni, vagy nem merek oda menni, és oda hívtak Török Bálintra egy kamu címre. Most az egyik rendőr, hogy tudjátok, följelentett, már nem is tudom a nevét, meg nem is érdekes, meg ha tudnám se mondanám, mert abszolút nem érdekel. Ő egy videóból, még egyszer mondom, megállapította, hogy hány köbcentis a motor. Most több szakmát is tudott volna ajánlani neki több ismerősöm. Ezt lehet, hogy szemtelenségnek veszi, de én nem gondolom szemtelenségnek, ezt a saját butaságának tudom be. Ugyanis az, hogy én videón látok valamit, egy autót, amiben lehet, hogy nincs is motor, bár gurul az úton, mert éppen lejtős az út, vagy van benne valamilyen motor, de átépítették, vagy teljesen mindegy. Én elmondtam a rendőrségen, ugyanis feljelentést tettek ellenem, hogy én úgy veszek részt a közúti közlekedésbe, hogy eltiltásom van, vagy valami ilyesmi, nem tudom. És hát én elmondtam, hogy ez egy 35 köbcentis motorkerékpár volt, amit gyerekeknek találtak ki, ugye, amivel kisgyerekek is rohangálhatnak, ilyen berántós, akármilyen motorcsoda, ami utána szét is ment alattam, és le lett adva a mélytelepen, úgyhogy igazából, aki meg tudja állapítani, most ennyire én is látok egy videót, látok benne
egy ilyen tornádó háromkerekű, vagy mit tudom én hány kerekű, ezt a villanymotoros, a bicikli, vagy motor, vagy nem is tudom, azt hiszem talán szerencsétlen mozgássérültek használják, vagy akik nem tudnak annyira mozogni, és az most túl gyorsan megy el előttem, akkor én rohangáljak be a rendőrség, hogy láttam a videón, és ez biztos, hogy valami Porsche Carrera motor volt benne, vagy szóval én ezt nem is értem, mert akkor más a helyzet, hogyha megállítanak, igazoltatnak. Én azt mondom, hogy nem annyi köpcent is. Ő azt mondja, hogy már pedig igen, annyi köpcent is, hív egy szakértőt, ami a hivatalos eljárása lett volna ennek, elveszik azt a motort, és szakértő bevizsgálja, hogy hány köpcent is valójában. De az, hogy ő látta a videón, és ezáltal tesz följelentést, hogy mert az biztos, hogy akkora volt, hát ez szerintem nem így működik. Tehát így voltak rámálva ilyen szinten, lehet, hogy rám is vannak, nem tudom, hogy kinek mi érdeke fűződik, vagy fűződött ehhez, majd minden kiderül, én úgy gondolom, úgyhogy ennyi a lényege. Az ortodox intézete sorsos sodró nevezetű emberke. Így van, én is erre gondoltam, fradista. Egy gondolatmeneten futunk. Én is így gondolom. Hát mindegy, én mindent megpróbálok, hogy igazából ne ő jöjjön ki ebből nyertesen. Azt hiszem, hogy amit meg tudok mozgatni, azt érdemes is, és meg is fogom mozgatni, mert miért ne alapon. Lehet, hogy nem én jövök ki belőle jól, de mindenféleképpen, szia Red Angel, mindenféleképpen megpróbálom bebizonyítani a saját igazamat, ugyanis nagyon sok hibát követtek el. Most nem szeretném itt sorolni, hogy miket, de rengeteg hibát vétettek, ami egy ház elárverezésénél, meg elvételénél, lefoglalásánál nem tehetnének meg a mai törvények és tényállások, meg törvényállások szerint, meg alapján, úgyhogy nem véletlenül van beadva nem egy rendőrségre, meg nem egy helyre, komoly helyekre ezek a feljelentések ellenük, aztán majd meglátjuk, mi lesz a vége. Úgyhogy ennyi. Sziasztok, szia Sonic, csókolom mindenkinek a szívét. Kamusa Tibor, Benke, tilts ki. Most miért? Hol a Tibor? Kálmán nem fog összejönni, ne próbálkoz. Ő szerintem az eredeti Benke Tibor. Vagy most mit kamuzik? Most mi a probléma a Tibor Benkével? Nem tudom, hányas akarom, nem mértem mostában, meg nem is tudtam edzeni, mert a térdem az még mindig elég tréfás. Még elég lila, hogyha látszik. Nem nagyon tudom mozgatni. Itt még elég csúnyán meg van lilóva. Meg talán itt hátul van még egy-két folt, ami látszik. De úgyhogy mostában se nem edzettem, se nem. Most mi a baj a Benke Tiborra? Most azt mondjátok? Tavesz Jutu Bence Batta, vagy Batta Bence. Én tudom, te vagy jó van, elhiszem, hogy te vagy, csak nem értem, hogy mi a baj veled. Igen, elestem a homokozóba, amikor homokoárat építettem. Hát ez semmi, mert föltöltöttem a Facebookra, ott vannak a faszafényképek, azokat érdemes megnézni. Kamus Tibi. De miért kamus? Mit hazudott? Vagy mit kamuzott a Benke Tibi? Mert ő a Benke Tibi elvileg. Hát most nézzétek meg, nyomjatok a nevére, aztán nézzétek meg, hány feliratkozója van. Hogyha az eredeti, akkor viszont mire értitek, hogy kamus? Az igazi nem ír ilyeneket. Miért? Mit írt? Szia Pracu Ádám, csókollak. 0 feliratkozós? Na most ezt majd Sonicra bízom, hogy nézze meg, mert a moderátoromban nyilván ki akarnak tiltani. Nézd meg, léci Sonicom, hogy hány feliratkozós ő, ez a eredeti 100%. Előbb is busálkozott. Hát én nem láttam. Hát meg vagyok, tesóm, köszönöm szépen. Teker vissza a cseten. 126 feliratkozója van, eredeti. Ali Rádéra Gina. Nem kell nekem bizonygatni, elhiszem. Ha a Sonic azt mondja, hogy te vagy, akkor igen, én vagyok. Mindjárt visszalapozok. Kálmán nem fog összejönni, ne próbálkozz.
Szia Red, végre egy modi. Értem, de ki vagy Kálmán? Kálmán, nincs arcod. Kálmán ki, én vagyok. Északi, nem fogsz tudni tiltani. Kálmán, sírtam. Északi, beszartam, viccelsz. Északi, nem vagyok kamus, veled ellentétben. Északi, nem vagyok kamus. Kálmán, ír rám. Troll gecik. Kálmán, csókom anyádat, sokan örülnének ilyen putrinak. Ali, ezeket nem kell bizonygatni nekik. Tehát itt semmiféle se busák nincs, se semmi, nem tudom miről beszéltek. Vagy benézted azt, hogy más írta, vagy nem tudom. Úgyhogy nincsen szia tesz. Beke szólt, hogy mondjam meg, hogy live-ozik. Jó. Gyerekek, akkor most befejezem. Menjünk Bekéhez, hát ha akar valamit mondani. Aztán meglátjuk, ha más nem, akkor majd este jelentkezem, jó? Csak megmutattam a putrit, hogy lássátok, hogy nem a erdőszélén ülök, hála a jó Istenkének, hanem rendes házban lakom, úgyhogy te biztos tudod, hogy Lacikának mi jó, meg mi nem, biztos szerelmes vagy bele. Ha gondolod, akkor elkérem majd a telefonszámát, meg is van, megkérdem, hogy adhatom-e, aztán össze is jöhetsz vele, egy randit összehozok vele. Neked nagyon tetszik Lacika. Te honnan tudod, hogy én mondjuk nem minden nap találkozok Lacikával? Vagy honnan tudod, hogy nem épp valahol úgy lakik, ahol mondjuk nekem egy épülő lakásomnál, vagy valami? Na, okos vagy már megint. Az a baj, hogy mindenhez is értesz te is. Beka után te jössz, rendben, megbeszéltük, Benketi, nem tudom, itt jössz a Youtube-on, itt leszel? A Youtube-on, vagy pedig izén, Facebookon? Kálmán szemefénye, te is biztos jól szórakoznál sok mindenen, hogyha összefutnánk, hidd el. Itt jó van. Egyáltalán nem bántotta a két kutya, amikor rá lett uszítva, az, hogy játékból ráugrottak, meg az, hogy széttépedsz valakit szafatokra, az két különböző dolog, úgyhogy maradjunk ennyibe. Na további szép napot mindenkinek, köszönöm, hogy itt voltatok, megyek, megnézem Bekét, ott találkozunk, aki jön, aki nem. Szia Yamada, aztán majd lehet, hogy este nyomok én is egy live-ot. Csókolom a szíveteket mindenkinek. Kálmán szemefénye, te anyáddal basszál egyet inkább, jó? Na, ez legyen a végszó, hogy itt ki anyádból, amit apád belerakott. Na, ennyit. Csókolom a szíveteket.